Amúgy a férjem mondta még, amikor megismert, hogy ő így nem tudta eldönteni, hogy ez most mi, ez egy ilyen póz, vagy mik ezek a gicses dolgok, és akkor amikor eljött a szobámba, még amikor megismerkedésünk hajnalán, és így körbenézett, és mondta, hogy jó, hát ez nem egy póz, itt minden így néz ki, ez, hogy így szarka veszett el bennem, vagy nem tudom, de az ilyen csillagos dolgok nagyon vonzanak. Ezt a fotósorozatot így műfajilag nem annyira szoktam besorolni, de igazából szerintem dokumentarista alapokon nyugszik, mivel valós emberek a saját intim terükben a saját történeteiket olvassák el, de nyilván, hogyha megnézzük a képeket, azok hát erősen beállítottak, bevilágított jelenetek, tehát úgymond megrendezettek. Nekem mindig van egy ilyen jobbító szándékom, vagy nem tudom, hogy így kiszínezni a valóságot, és hát itt elég konkrétan ugye ez történik. Például vannak olyan képek, aminél a színeknek jelentése is van, mint például ennél a kéznél, mert ott a Viki keze, aki aszexuális és aromantikus, és ezek a színek az aszexuális és aromantikus zászlónak a színeiből állnak össze. Az egész történet, ahogy én ezt elkezdtem fotózni ezt a sorozatot, ez már elég régen kezdődött, 2017-ben. Tulajdonképpen én akkor lettem 30 éves, és abban az évben elég sok változás történt, mivel ugye 30 éves lettem, ami egy ember életében mindig egy ilyen fordulópont, vagy hát általában, és meg is házasodtam. És valahogy akkor jutottam el oda, abba az állapotba, hogy elkezdtem így elfogadni önmagamat, az saját szexualitásom, saját testem, egy csomó mindenben így jobban éreztem magam, illetve egy nagyon jó párkapcsolatban vagyok azóta is, és megismertem több olyan embert, olyan lányokat elsősorban, akik sokkal nyíltabban beszéltek a saját szexuális életükről. Az volt, hogy még előző évben vettem életem első vibrátorát, amiről készítettem egy fotót, és ezt meg is osztottam az Instagramon egy kiállításon is, és nem dőlt össze a világ. És akkor 2017 végén az Instagramomon, először aztán más platformokon is feltettem egy hirdetést, ahova olyanok jelentkezését vártam, akik arccal és névvel megmutatnák a szexjátékszereiket. Én azt gondoltam, hogy senki nem fog jelentkezni, de így hirtelen elég sokan jelentkeztek, és csak lányok. És ezen úgy meglepődtem, mert nem úgy fogalmaztam meg a hirdetést, illetve egy kivétellel lányok, de ő aztán később meggondolta magát. Mert hogy mindig elmentem a lányokhoz fotózni, és készítettem interjúkat is, de az elején még eléggé zavarba voltam, meg nem tudtam még, hogy most így mit is kérdezgessek, és így szép lassan oldottam fel, ahogy egyre több helyre mentem fotózni, és igazából volt is egy ilyen vízválasztó beszélgetés, amikor így elég mélyre ment a történet. Akkor ott tényleg ilyen hát elég traumatikus élmények is feljöttek, és ott valahogy azt éreztem, hogy ez akkor több, mint egy ilyen szórakoztató képsorozat, hanem itt tényleg a gyökerére kéne ásni, hogy tulajdonképpen amúgy miért nem annyira beszélünk erről, hogy jut el valaki oda, hogy mondjuk jelentkezik egy ilyen felhívásra, mit szeretne elmondani, miért fontos ez, és onnantól kezdve sokkal tudatosabban kezeltem. Tehát ez olyan 2018-9 körül volt. És igazából ami nekem nagyon fontos része ennek a projektnek, hogy ezt a szégyenérzetet kivenni a szexualitásból. Tehát az egyik lány olyan szépen mondta, amikor megkérdeztem a Barbie, hogy miért jelentkezett a projektbe, és akkor azt mondta, hogy mert meguntam a szégyent, és ez az egyik kedvenc mondatom a könyvből. Például hogy a címről, hogy orgazmus kérek, nem rózsát, ez nyilván egy ilyen kijelentés, de hogy ezt szintén egy idézet a könyvből, a Jánbor Eszter
mondta interjú közben, hogy ő, ahogy így beszélt a saját múltjáról, meg szexualitásáról is, hogy ezt én orgazmust kérek, nem Rózsát, annyira megtetszett, hogy igazából így sokáig gondolkoztam, hogy jó lesz ez a címnek, de én megszerettem, úgyhogy ez lett a címe. Ez a projekt igazából nagyon sok mainstream sajtófelületen, médiában megjelent, és szerintem ennek az oka az a téma. Tehát, hogy nyilván a témaválasztás az, hogy a női szexualitást így arccal, névvel bevállalják, ez nyilván felkeltette nem csak a művészeti körben az érdeklődést, meg ami szerintem nagyon nagy jelentőséggel bírt, az a Kapa-díj. Az maga, hogy egy Kapa-díjas anyag ilyen témával foglalkozik, az nagyon, nagyon sok sajtóorgánumba eljutott, és onnantól kezdve nyilván jobban figyeltek rá, mint hogyha csak egy szűkebb művészeti közegben mondjuk lett volna egy kiállítás. Egy vízválasztója volt magának így a projektnek, amikor megtaláltam a nagymamám emlékkönyvét, és ebben az emlékkönyvben igazából nagyon érdekes dolgok voltak, mert hogy én ugye emlékszem, hogy gyerekkoromban milyenek az emlékkönyvek ilyen kedves üzenetek a barátoktól, tanároktól, családtól, hogy nem tudom, légy boldog, meg milyen az élet, kedves rajzokkal, és akkor ehhez képest a nagymamám emlékkönyve az a második világháború, tehát 43 és 47 között íródott, és ebben az üzenetek azok egészen, hát igazából nekem ilyen drámaiak voltak. És ezek a szövegek olyanok voltak, hogy nőnek teremtett az Isten, érték csak akkor lehetsz, ha megtanulsz tűrni, lemondani, szenvedni, szeretettel, nem tudom, Rózsika, meg hogy légy, mint az ibolya szerény, ez a legszebb női erény, és hogy valahogy nekem ez volt nagyon egy ilyen fontos momentum a projektnél, amikor ezt megtaláltam. Mindig is éreztem, hogy ez könyvben működik. Akkor, amikor az emlékkönyv bejött, akkor meg éreztem, hogy akkor van egy ilyen formai inspiráció, amit így át lehet ültetni. Tehát például amikor a Bárdi Anna a grafikussal ezeken gondolkodtunk, akkor így ez a közös munka, ez egy csomó ilyen megoldás szült. Tehát például a cseppek a borítón, hogy ezek a könnycseppek is lehetnek, vagy egyéb testnedvek, és már magánál a Daminál, tehát az első verzió az egy ilyen bőrkötéses, még kisebb alakú könyv volt, az is ilyen puha, mint egy emlékkönyv, és annál is ez az ilyen emberi, ilyen testszerű dolog, az nekem fontos volt. Ez az anyag, amin most itt fekszem, ez a társas oldalnak egy ágynemű verziója, mert hogy a legtöbb kép azért a saját intim terükben fotóztam a lányokat, a saját hálószobájukban, nagyon sokszor az ágyon. Tehát, hogy ez egy ilyen szép, vagy hát én úgy éreztem, hogy ez így passzolna. És hát ez a fotókönyv kiadás azért ez egy nagyon költséges és egy nem egyszerű téma. És hónapokig húztam is ezt a dolgot, de aztán így tavasszal felkerestem egy régebbi kontaktot. A Kérer kiadónál volt egy ismerettségem, és tulajdonképpen elküldtem neki, hogy csak mondjon rá valamit, vagy egy ilyen feedbacket, hogy igazából elkészült ez az anyag, és hogy nem tudom, hogy látja, átküldtem a képeket a Damiról, meg a PDF-et, és akkor körülbelül rögtön válaszolt, hogy hát ez őt nagyon érdekli, és megmutathatja a Klausnak, a Klaus Kérernek, a kiadónak a vezetőjének, és mondtam, hogy hát persze. És akkor rögtön mondta, hogy jó, ők ezt nagyon szívesen kiadnák. Itt jött be a képbe a Bence Péter, akinek mondtam, hogy van egy ilyen lehetőség, és tulajdonképpen ő segített támogatókat találni a könyvhöz. Tehát tulajdonképpen így tudott ez létrejönni.
Jó, ezen most egy kicsit el kell gondolkodnom. Boldogságot sok mindentől tudok érezni, és ugyanakkor ritka az, hogy ne vonja el a figyelmemet a sok szorongás, de hogy például, tehát hogy nyilván azért is fotózok, mert az egy ilyen szorongásgátló, és hogyha mondjuk csinálok egy jó képet, akkor annak baromira örülök, tehát ez olyan, mint egy drog.